Csevivel beszélgetek. Minden vasárnap autóznod kell? Ez valami betegség? Igen, most ez így jött ki, is már régen mentünk. Milyen? Igazából mi azzal a céllal jöttünk ide, hogy fölmérjük, hogy hol vagyunk elegek, illetve az autó hol elégebb az RTS mezőnyben. Ez egy nagyon ennes autó, nagyon nehéz, nagyon gyenge a motor. Most látjuk körülbelül mennyit kapunk, és tudjuk, hogy mivel lehet ezt kiküszöbölni, úgyhogy valószínűleg ráállunk erre a dologra, és megcsináljuk, és akkor talán jobb helyen fogunk állni. A látvánnyal nincsen probléma, a nézőknek nagyon tetszik. Azt gondolom, hogy te vagy az egyik, aki jól, szépen megy. Hát igyekszünk azért, ha már időre nem jól, legalább a nézőknek tetszett. És akkor rally-túra van tervezve? Hát igen, idénre, de igazából nincs terv. Még első osztály sem kizárt, a licenszet kiváltottuk, nem tudom. Elég össze vannak zavarodva itt a szálak az első osztály környékén, úgyhogy nagyon tetszik ez a túra. Jó a hangulat, jók az autók, jók a pilóták, úgyhogy ha versenyezni akar az ember, erre teljesen jó az RTL. Jó van, akkor köszönöm szépen.